Mi a véleményetek erről május 1-ére? Hát én nem tudom, hogy jelenleg most jöttem körülbelül 2 perccel ezelőtt. A pálinka nagyon jó. Nagyjából ennyit tudok nyilatkozni. És a programok? Azt se olvastam el, őszintén megmondom. Semmi? Semmi, azt sem tudom, hogy mi lesz itt, hol lesz itt. Lesz utcabál, jöttök? Maradunk. El sem megyünk. El sem megyünk. Így van. Hogyha te találhatnád ki a programokat, akkor mi lenne itt? Ugyanez. Valami utcabál. Tökéletes? Aha, szerintem jó lesz. Jó. Legalábbis olyan lesz, mint 2 évvel ezelőtt, mert 2 évvel ezelőtt én voltam itt, az... Akkor nagyon elrúgtátok, nem? Hát, volt vagyunk. Hogy tetszettek a programok? Nagyon jó volt, nagyon tetszett. Az egész nagyon jó. Mi volt a kedvence? Akik most voltak, ezek a horvátok. Régen milyen volt május 1-e? Régen is jó volt, nekem régen is. Most is jó? Most is jó. Ez a műsor nagyon jó volt. Roma fiúk. A roma fiúk is nagyon jók voltak. Mentira cuando llega, mentira nunca se va. Mentira la mentira, mentira la verdad.